tanul kivinni pályákat. És kommentbe Vince írta a pályákat, az ötleteket. Úgyhogy nélküle nem jött volna létre ez a videó. Köszönjük, Vince! Úgyhogy naptapsot neki. Várok a tapsra, igen. Vince hajol meg mindenki előtt. Na, akkor kezdhetjük is. Mondd, Vince, hogy milyen pályákat választottál. A Stumble Cove, Stumble Trumble és a Cannonball Chaos, ami káosz, de nem baj. Na, megpróbáljuk Zentével kivinni, megcsinálom a pályát. Nehézség szerint beállítottam. Az első szerintem a Stumble Cove, mert az nagyon könnyű pálya. És behívom Zentét, Zente bácsit. Behívom a meccsbe, de offline-ban. De nem baj, bejött hozzám. Jó, és kezdhetjük is, látjátok milyen jó menő skinnel vagyok. És hát, még betölt, az egy 20 év, de nem baj. Nyom. Nincs kedvem beszélni. Zetét nevet a háttérben. Nem nevetek, itt ülök mellette. Na, Stumble Cove, hibátlanul kiviszem. Hát, remélem fog sikerülni. Ha nem sikerül, Vince nagy pofon. Na, mert is az elején már egyből jumpolunk egy jó nagyot. Itt rájumpolunk, és egy nagy fenékes túrás. Az gyorsan át kell menni, és sikerül. Hát milyen pro játékos vagyok én. És sikerül. Jó, inkább nem fekszek. És akkor így megpróbálok átmenni. Jó, most jön a legkönnyebb rész, de majdnem leestem. Szerencsém volt, hogy nem estem le. Én mindig úgy csináltam, hogy mit fogok, így feljövök vissza, és itt oda. Jó, és akkor itt át. Itt rájumpolok, innen ide, innen meg oda. Jó, és kérlek ide sikerüljön, és be is érjük a célba, Zenti nem tudom hol jár, de itt jár a végére, majdnem beér mellettem. Hát ez a pálya nagyon könnyű. Vince, kösz a könnyű pályát, a többi rohadt nehéz lesz, de nem baj. Na, Végre nem 8 hibával vitted ki az egészet. hát eddig ez volt a legkönnyebb pálya, pedig nem. Csak én hülyéskedtem el. Igen, és nem engine Na, volt. akkor jön a Stumble. Mi van? Amit én a legjobban utálok. Ami Zente a legjobban utál, de nem érdekel senkit, és nem Stumble Cove-ot akarok menni, de nem baj. Addig Zente kiválaszt egy jobbnál jobb skint, hogy lássák, hogy milyen pay-to-win játékos. Igen. Jó, megkeressük a Stumble Trumble-t, és itt van, hát megvan a Stumble Trumble. Jó, hát Vince, hát tudom milyen hülyén beszélek, de én ilyen vagyok. Nem kérdez. Tök mindegy. Na, most szürcsölök egy kicsit. Na, megittam a piát, most részegedek be. Mostantól 100 hibával kivisszük a pályákat, az Zentét meg befizetett, kávét ivott, be van rúgva ő is. Amúgy Zentetek hibátlanul vitted ki a pályát? Nem. Nézd, van egy csomó trükköm amúgy, de nem alkalmazom be, mert most se sikerül. Egy közvince a pályát. Jó, ezt ide ráugrunk, jó, megvárjuk, már elmegy. Most, gyorsan vissza. Még egyszer vissza, hogy hibázunk, nem már. Jó, innen átugrunk, amúgy döntsétek el, hogy ez hibának számít-e vagy sem. De lelök. Mert Zentére figyeltem. Figyelj akkor rám. Ide átjumpolunk, jó? Ezt megvárjuk. Itten átmegyünk. Eddig 2 hiba. De az egyiket döntsétek el az, hogy hibának számít-e vagy sem. Mert szerintem az nem számít hibának, de... Én eddig 4-et hibáztam, de aztán engem ez csak ellökött. De nem lelökött. De döntsétek el, ha nektek jön a fal, vagy a labda, és nem esünk le, az hibának számít-e. De ha előrébb tolt, az szerintem nem számít hibának. Vince, de döntsd el te választod a pályát. Meg a végén lesz egy Endless Block-des. 50-ig elvész. Ha nem leszünk bénák. Semmi. Jó, jön következő pálya, ami a legnehezebb szerintem a Cannonball Chaos. Ami könnyű.
gyakoroltam egyet rajta, azt hibátlanul Nekem kivittem. ez könnyű. Ha nem sikerül most hibátlanul, akkor soha többet. Nekem ez könnyű amúgy. Zente, ne pofász, kérlek. Ezt a pályát kivisszük 2 perc alatt, úgyhogy még talán 1 perc endless blogdes lesz a videóban. Nem, 3 kör. Nem lesz De 3. magyar igazság. Nem, mert akkor túl hosszú lesz a videó. Nem fogjuk megnézni. Ugye Mónika néni? Vagy Szilvike néni. Na, jöhet a Cannonball Chaos. Na, Zente hol vagy? Ja, ott van hátul. Szarban szar. Ez nagyon szarul jött. Várja, Te mondod nekem. kikerüljük. Jó, eddig nagyon jó játszik a gyerek. Na, robbanni fog egy... És hibázok. Nem kidobott. Egyet hibáztam. Vince, döntsd el, hogy hibának számít-e vagy sem. Szerintem igennek számít. Jó, ezt itt kikerüljük. Nem, ott menj, ott ugor Easybe. fel. Ott ugor fel. Easybe, Te megpróbáljuk. mit csinálsz? Hol ugorjak fel neked? Így is lehet. Jó, itt elmegyek szélen, itt De gyorsabb. ne ugor ki, ugor. Jó, nem. Ne ugor ki szépen. Jó, ezt már sokszor gyakoroltam. Itt elmegyek, itt kikerülök, itt elkerülöm, gyorsan jön a bomba, és Ez előrébb. nem számít. Az nem. Ez előrébb volt, ez nem számít, ugye Vince? Hát a végén nem hibázunk egyet, mert nem sikerül a trükk. Vince, döntsd el, ez csak trükk volt, ez csak trükk volt, és ennek a videónak lehet, hogy vége, de